Hát ez nem... Nevezesek inkább én? Miért? Nem szeretsz veszélyes? Azt a kurva! Ezért nem szeretek. Még jó, hogy most kezdtem el felvenni videót, és fönn vagy a fán. Nem mennék el veled a spárba. Ó, dehogy nem. Ajaj, jönnek. Azért gyere meg! Gyere már, szállj fő! Rebootolnom kéne, vagy mi? Revival, vagy mi? Nem töltöttem újra. Kettő idióta vagy valami. Feláldoztam magam. 2 majom. Degeneráció. Jó van, hogyha ez egy adott személy meghallotta volna. Picsa herté. Majd küldök egy képet. Majd én azt tudom. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Ja, én tegnap lettem kuki-maki. My money don't jig. Még erre? Azt a 47. Egyet csak sikerült belelőnök. Cigányok! Miért van ilyen aimbotjuk? Megkontrollálsz miért? Ja, hogy én is. Szokjon még egy kutit. A Peter Griffin azt kapott. Peter Griffin. Azt annak. Szia, szenyor. Gyere, szia, szenyor. De szia, szenyor. Gyere. Kuki, nagyon komolyan parádé. Parádé. Nem lővetett, lássunk, gyere. Kör? Meghaltam, nem. Ide kéne, gyere. Tényleg, viszít, mister, nem gondoltam. Eltéte a hajra, hú, a fehér! Meghaltam. Szia. Hogy vagy? Jó. Itt megszólom, ne jöttek. Még nem hallhattam. Túl profik vagyunk ezzel. Szia. Kukis, Péter. És abban rejt vagyok, kérdőjel. Hát már hajad újra töltesz vajon honnan? Nem tudom, lehet, hogy számszoltam. De őket előnek téged. Egyiket nem akartam. Nem vannak hozzá. Jó, ember. Mondjuk elkezdhettél volna hírlelni. Miért szerinted mi a faszt csináltam, hogy lelőttek? Elkezdhettél volna hírelni. Vakgyerek. Itt hozzá kellene, vigul! Annyira jó ez a profilkép. Tigris kaka mondja. Mi a torba? Járunk rajta, köt a lonja. La, tigris kaka mondja. Tegnap mi vagyunk a soha legjobb többet nem ugrok ide. Hallottam valamit. Azt, hogy ne ugorj ki, én azt hallottam. Oké, akkor kiugrok. Ajaj! Aj! Jó, meghaltam, kisznipoltak, ahogy mondtam. Mondtam már egy I hate niggers. Mondtad, szállj le a vonatról! Hogy? Hogy? Szállj le a vonatról! Tudlak!
És le tudod szállni. Ügyes vagy. Kösz, majd benyomom, nem kell újraéleszteni. De felhagytunk egy medált. Te egyéb buta, felhagytunk egy medált. Azért kell igyekezni, ezt elhozom. De amúgy idióta, itt van nálam. Ja, Okay. Megvan az az érzés, amikor nálam volt egy olyan, hogy voltak a vonat állomáson, és elkezdett egynél valahogy így jönni felém. Csak képzeld el mondjuk eljött mi az Darth Vader menést. Hm? ja. Oké. De elkezdett felém jönni. Így mondjuk itt van, erre továbbja. Rám néz. Valakit rebootolnak. És ne felejtjétek, snitches don't get bitches.